Egy indián legenda szerint a Nagy Szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a Földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a Nagy Szellem üzenetének megfejtéséhez. A 80. északi szélességi körnél járunk, közelebb vagyunk az északi sarkhoz, mint a sarkkörhöz. Állandóan süvít a jeges szél, a jégtakalon nyoma sincs életnek, ilyenkor még a jeges medvék sem jönnek elő. Társaimmal megpróbáljuk rekonstruálni és filmre venni, hogy a sarkvidékek első kutatói vajon milyen viszontagságos körülmények között utazhattak. És láttál ott nagy jéghegyeket? Rengeteget. Az öblökben, ott a Spitzbergáknál állandóan úsznak jéghegyek, a nyár közepén is. Kisebbek, nagyobbak, néha kacsaformájúak. De a legnagyobbakat Grönlandon láttam, ahol ilyen több millió tonnás jég, szilánkok süllyednek bele a fjordba, és ezt meg tudom nektek mutatni a tabletem. Ezt úgy kell elképzelni, hogy mivel a jég az könnyebb, mint a víz, csak egy kis részük látszik a felszíne fölött, a nagyobb része a jéghegynek mindig lenn van a tenger mélyén, a vízben. És ezért történhet meg, hogy a hajók csak az utolsó pillanatban veszik észre, hogy ott egy nagy jéghegy úszik valahol a tengeren, vagy az óceánon. Ezt a képet is te fényképezted? Hát nem, ugye az északi sarkvidéken nincsenek pingvinek, azok csak a déli sark környékén vannak. Ezt egy barátom fényképezte, aki operatőr, és ott látott egyébként ő egy különös rajzolatot az Antarktiszon. Én gondolom, hogy az valószínűleg egy pikiti lehetett. Én nem jártam az Antarktiszon, fáj a szívem érte egyébként, hogy oda nem jutottam el. De ti olyan fiatalok vagytok, előttetek az élet, ti még elmehetnétek oda, hogy fölvegyétek azt a pikitit, amit a barátom látott. Rajta vagytok egy ilyen antarktiszi utazáson? Igen. Na. Azt láttam, hogy ebben a meleg szerelésben nem fogtok megfagyni a sarkvidéken. Most már csak a vegviszír kell. Hát itt van lenn az Antarktisz. Ide teszem a vegviszírt. Minden sarkkutató álma, hogy egyszer ezekkel az óriás pingvinekkel találkozzon. Vannak köztük ugye a királypingvinek, és náluk még egy pingvinfejjel is nagyobb császárpingvinek. De Árpi bácsi, itt nincsenek pingvinek. Várjatok, bocsánat. Ezek az óriás pingvinek hosszú, vékony csőrükkel is különböznek a többi pingvinfajtól. Ott vannak mögöttünk. Hát persze itt most sok nagy termetű pingvin között nehéz megmondani, hogy melyik a király, melyik a császár. De így közelebbről megszemlélitek őket, akkor lehet tudni, hogy a király pingvineknek itt a fejüknek a két oldalán van egy ilyen jellegzetes sárga folt. No, szerintetek akkor ezek most milyen pingvinek? Királypingvinek! Király! Most már csak egy dolog van hátra, megtalálni a pikitit, ami nem lesz könnyű ebben a jégvilágban. Nézzetek alaposan körül. Ott! Látok valamit! Tényleg ott van valami, ez lesz az! Nagyszerű, akkor csinálhatjátok is a fotót. Megvan!